Bicskei Sándor több mint 10 éve munkanélküli, néhány éve Magyarországon is dolgozott egy ideig, itthon azonban többnyire csak szezonjellegű munkákból tudja eltartani a családját. Most azonban úgy döntött, újra megpróbál külföldön munkába állni. Ezért jelentkezett a mai állásbőrzére. Az egyik barátom mondta én nekem ezt a menedzsbőrdöt, és akkor én jelentkeztem, és akkor eljöttem. Én már voltam kint Magyarországon, csak úgy bizonyos okok miatt haza kellett jönnöm, és akkor jelentkeztem, és itt vagyok. A vajdasági érdeklődőknek többféle magyarországi munka lehetőséget is kínáltak ma. Jelen pillanatban leginkább betanított munkára keresünk munkavállalókat. Ilyen szerelősorokra, anyagfeltöltőnek, targoncásnak, és így tovább. Ezen kívül van néhány szakemberi munkalehetőségünk is, és már olyan is volt, hogy egyetemi végzettségűeket sikerült elhelyeznünk. A munkalehetőség mellett a jelentkezőknek ingyenes szállást is biztosítanak, valamint fedezik a hazautazás költségeit. Ezek a szállások nagyon sokfélék, vannak kollégiumaink, illetve volt kollégiumokból kialakított úgynevezett munkásszállók, ezek jó minőséget képviselnek. A szobák azok 2, illetve 3 ágyasak, tehát hogyha valaki családdal érkezik, vagy házaspár, vagy rokon, akkor ők 2 ágyas szobába kerülnek, illetve a 3 ágyasokból vagy 3 férfi ember, vagy 3 hölgy kerül értelemszerűen. Az állásbőrzén olyanok is részt vettek, akik nem elégedettek a jelenlegi munkájukkal és a juttatásokkal, vagy csak érdeklődnek a külföldi munka lehetőségek iránt. Megélhetőség miatt csak. Családom nincs, és valahogy kellene valamit csinálnom. Munkám az van, viszont nagyon sokat hallottam, hogy mennek ki külföldi országokba, ott vállalnak munkát, és őszintén szóval kíváncsi lettem. A KFT Vajdaság mellett Romániában és Ukrajnában is szervez állásbőrzét. A magyarországi munkaerőpiacon ugyanis bizonyos szakmák esetén hiány lépett fel, mivel a magyarországiak is külföldön vállalnak munkát.